Szia, üdvözlök, Ács Zoltán vagyok. Ugye ez a networkmarketing.hu listára küldök ki videókat. De ez a lista igazából a hálózatépítésről szól. Azért iratkoztál föl 2-3 évvel ezelőtt, sőt, most a napokban nagyon sokan föliratkoztak, mert erről a területről szeretnél információkat kapni. Bizonyára észrevetted, hogy megváltozott egy kicsit a világ. Ezért gondolkodtam, hogy az elmúlt hetekben, de tényleg, hogy most mi ez a hirtelen ugrás? Mert még komolyan mondom, még 1 évvel ezelőtt, vagy mondjuk 2 évvel ezelőtt is egyszerűbb volt mondjuk így az offline hálózatépítés. Sok oka lehet ennek, ténylegesen. Az egyik oka szerintem az, hogy a járulékos költségek megemelkedtek. Mi lehet az? Hát ez, ami nincs benne a marketing terve, hogy el kell menni, benzin, leülni egy kávézóba, ott fizetni a dolgokat, terembérleti díjak, hát egyéb költségek, hát szálloda adott esetben, hát nagyon-nagyon sok minden van, és ezt nem tudják másolni. Akkor működik egy hálózat, amikor azt lehet másolni. És van egy másik nagyon lényeges dolog. Ezt nagyon sokszor elmondták, már 20 éve hallom ezt a dolgot, és igaz, ez tényleg igaz. Hogy a hálózatépítésen a nagy számok törvényére épül. Hát ezt mindenki hallotta már, te is hallottad. Helyzet a következő, hogy nagyon nehéz nagy számokat produkálni mostanában hagyományos módszerekkel. Ha te nem vagy egy szupersztár, nem vagy egy olyan típusú ember, akinek a ismertségköre tele van hálózatépítőkkel, ahol esetleg még nagyobb pénzeket ki tudnak fizetni, akkor bajba vagy. Mert te nem tudsz nagy számokat produkálni. És ezt látom problémának most jelen pillanatban. És ott áll a hálózatépítő társadalom, és nem tudja, hogy mit évő legyen. Hát nyilván mondja, hogy hát a válság miatt van. Valójában nem. Szerintem ez nem a válság. Jó, lehet, hogy közrejátszik. Valójában szerintem az, hogy megváltozott a világ. Új generáció nő folyamatosan, akik már az internet előtt nőttek bele ebbe a világba, és az igény megnőtt. Figyelj, régebben a munkahelyek is nem úgy néztek ki, most túlóráznak az emberek, nincs már energiájuk, és szellemi energiájuk nincs arra, hogy még munka mellett, amikor este 6-kor hazaér, még elmászkáljon valahol. És tényleg ott jön be a kérdés, hogy akkor mi a fenét csináljanak? És igazából nincs más, mint az internet használata. Igen ám, csak itt viszont jön egy nagyon érdekes dolog, hogy nem tudják, hogy hogyan kell ezt csinálni. Bennem volt egy hamis hit, 3 éven keresztül ugye olyan cégnél dolgoztam, ahol igen sok köze volt az internethez, és azt hittem, hogy ezt tudom. És basszus, rá kellett jönnöm, amikor az igazi információt megkaptam, hogy hát semmit nem tudtam. Tehát gyakorlatilag most tudtam meg, hogy hogyan működik. Én olyannyira így van, hogy nagyon belástam magam ebbe a témába, nézem, hogy föl vagyok iratkozva különböző amerikai emberekhez, online marketinggel foglalkozó emberekhez, akik árulnak szoftvereket, nagyon érdekes dolgokat, de mind ugyanaz alapelvet használja a értékesítési csatorna. Itt mindenki ezt csinálja. Most az Empower Network abban nagy, hogy ez képes megtanítani bármely cégre. Tehát azt szerintem, hogy te, mit tudom én, akármilyen cégnél is vagy. Tehát tök mindegy, milyen MLM üzletben vagy, akkor meg tudunk téged tanítani arra, hogy ezt hogyan használd arra. Hát, most már tapasztalatunk is van ráadásul ezzel kapcsolatban. Sikeres tapasztalatunk is van ezzel kapcsolatban, és ez nagyon-nagyon fontos. Tehát valójában már a jelen is ilyen, tehát a jövő az meg egyértelműen ebbe az irányba megy. Na most, ha te network marketingből akarsz megélni, akkor nagyon-nagyon képbe kellene ebből az információval kapcsolatban. És figyelj, én, aki már nagyon sokat mászkáltam, én tényleg országon belül nagyon sokat voltam, de Románia, Szlovákiában, onnan ott aztán tényleg rendszeresen, és Budapesten minden héten Pécsről fölmászkáltam, és egyszerűen most úgy vagyok, hogy ez már nincs kedvem. Tehát ténylegesen így, nem mondom, hogy belefáradtam, de nincs kedvem. Én itthon akarok dolgozni. Ha már ez a technológia van, akkor azt gondolom, hogy ez így logikus. És tudod, nagyon sokan vannak ebben így, és lehet, hogy te is így, csak nem tudtad a megoldást. Én se tudtam. Én december elején néztem ebbe bele. Olyan idióta vagyok, mert 1 évvel ezelőtt belenézhettem volna, bár akkor még nem tudtam volna benézni, mert nem volt semmi magyarul, tehát hiába. Most viszont megvan minden magyarul, tehát nagyon-nagyon fontos az információ itt van. De a lényeg, hogy igazából a megoldás itt van, mindegy milyen üzletben vagy, mindegy.
Ha keresel egy üzletet, akkor meg tudom mutatni az Empowerre, hogy tudsz 100% online dolgozni, 100% jutalékért. De ha már van egy üzleted, és azt akarod megcsinálni, és meg akarod tartani, ezt szereted, ez tök jó, szuper, örülök neki, akkor meg tudom mutatni, hogy hogyan tudsz a hideg piacról embereket megtalálni, vagy valójában ők találnak meg téged. Ezt a technológiát tanítjuk, most nyilván leegyszerűsítettem ezt a dolgot, de lényegében erről van szó. Ha ez a dolog érdekel, keresd meg, és megmutatom neked, hogy és miként kell online építeni a hálózatot, bármilyen üzletben is vagy. Köszönöm szépen a figyelmet, legyen szép napot, szia!